srácok, megint örökösítünk egy olyan videó, és ebbe a shortsba itt tart velem egy barátom, Csabi. Hellóka! És ebbe a mai videóba kérdezgetni fogunk egy kicsit, mert ugye már mindjárt feléhez érünk. Na, akkor ki kezdi? Kezdte. Ki akkor? Szerinted ki a legjobb videós? Hát én szerintem Barni, mert rengeteg dolgot kipróbálok, amit mások nem. Én nekem kis. Ha valamelyik közül így gondoljátok, akkor dobjatok egy lájkot, és Iratkozzatok fel! megiratkozzatok fel, igen. Vagyis úgy gondolom, hogyha nem, akkor lájkoljatok, és hogyha igen, akkor iratkozzatok fel. Na de ennyi fél bele, én Tomi